Sziasztok! Üdvözöllek benneteket újra itt a csatornán. A mai videóban ismét a pénzügyi tudatosságot járjuk egy kicsit körbe, illetve most egy kicsit beljebb haladva, ugye az előző videó egy kicsit általánosabb, nagyobb területet fedett le, ami ugye arról szólt, hogy 2020-ban mi az az 5 dolog, amire nem fogok költeni. Azt megnézhetitek egyébként itt, hogyha még nem láttátok. Viszont, ami abból a videóból is kiderült, és hát ahogyan beszélgetek egyre több emberrel mindig, és ilyen témában, ami előjön, ugye az, hogy a legtöbb pénzt az ételre, az étkezésre, a kajákra költjük. És én is úgy voltam vele, hogy január óta az első fő célnak, illetve már tavaly év vége felé is azt tűztem ki, hogy sokkal tudatosabban odafigyelni arra, hogy hogyan is mozognak a kiadásaim ebben a kategóriában, hogy étkezés, illetve nevezhetjük ezt a kategóriát konyhapénznek is, ki hogyan szeretné. Természetesen az egészhez hozzátartozik, hogy ez egy ilyen eddig elért dolog, amiben spórolok, de az a helyzet, hogy itt nem álltam meg, mert mindig törekszem még most is arra. Oké, most összegyűjtöttem ebbe a videóba nektek tanácsként ezt a 10 dolgot, hogy tudjatok belőle inspirálódni, de ez nem azt jelenti, hogy megálltam, és még folyamatosan nem keresgélek olyan dolgokat, amiken meg lehetne fogni egy kicsit, amiken lehetne spórolni, úgyhogy mindenképpen írjátok meg ti is kommentben, hogy nektek konkrétan erre a kategóriára milyen tippjeitek vannak, vagy ti hogyan spóroltak a konyhapénzen. Illetve még a történethez hozzátartozik, hogy most lesz nekem 2 éve, hogy önállóan vezetem a háztartást, szóval igazából ez a 2 év tapasztalata során is gyűlt össze, ez az 10 dolog, úgyhogy még ezt is gondoltam hasznos elmondani, mielőtt belevágunk. Na de, nézzük is az első dolgot, ami igazából mióta felköltöztem Budapestre, és önállóan vezetem ezt a kis életemet, azóta amúgy egyáltalán nem történt meg, hogy vásároltam volna ásványvizet. Mert igazából mi már otthon is eléggé leszoktunk erről, mondjuk nekem Vas megyében semmi bajom nem volt így a csapvíznek az ízével, úgyhogy nem is ásványvizeztünk igazából soha otthon. Aztán ugye, amikor feljöttem Pestre, itt azért éreztem, hogy kicsit furcsa a víz íze, vagy hát nekem más volt, és inkább ilyen klóros ízt éreztem ki belőle, amivel szenvedtem is pár hónapig. Még nem beszereztem egy ilyen csapra szerelhető víztisztítót, ez a Wellnet márkától van egyébként, de a BVT-nek is vannak vízszűrő kancsói is, meg felszerelhető dolgai is, úgyhogy rakok majd linkeket a leírásba, hogyha titeket is érdekel, meg tudjátok nézni ezeket, és nem is csak az anyagi vonzata ennek a kategóriának, ami jelentős, hanem a műanyag hulladék csökkentésében is, azzal, hogy nem vásárolunk, nem tudom, heti 2 karton, vagy 3 karton ásványvizet. 18.000 forintért vettem azt a csapra szerelhető vízszűrőt egyébként, és így azzal azért elég jól megspóroltam. Most ezt pontosan nem számoltam ki, hogy ez a 18.000 forint, és nagyjából mennyi ásványvizet kellett volna vennem, hogy ez így megtérüljön, de természetesen ezt nem 1 évre vettem, nem 2 évre, és egyébként a betétet, ami benne van, is 2 évente azt hiszem elég cserélni, és nyilván az se került 18.000 forintba. Szóval ez nyilván egy hosszú távú befektetés, és természetesen nem is csak pénzbeli, hanem így a környezet tudatosság szempontjából is. Na de térjünk is át a második kategóriára, ami valamennyire kapcsolódik azért a vízhez, mert ugyancsak folyadékok. Itt ez alatt az üdítőket, alkoholos italokat és mindenféle gyümölcsleveket értek, ugyanis én olyan furcsa ember vagyok, hogy csak vizet és teát szoktam fogyasztani, még esetleg házi bódzaszörpöt, hogyha éppen van itthon olyan, de ezeken kívül semmi egyebet, úgyhogy én se alkoholra, se sörre, se egyéb alkoholra, se gyümölcslére, se szénsavas kólára, egyáltalán semmilyen üdítőféleségre nem költök, mert egész egyszerűen egyébként nem is szeretem ezeket, soha nem szoktam hozzá ahhoz, hogy ilyeneket fogyasszak. Tudatosan nem költök azért valamennyire erre, meg hát ízlés szempontjából se, úgyhogy ezért igen, sok pénz meg lehet minden esetre ezen is spórolni. Akkor kicsit szakadjunk is el már a folyadékoktól, ugyanis a 3. pont már a szilárd ételekre vonatkozik, mégpedig konkrétan arra, hogy szintén azért ez összekapcsolódik a csomagolásmentesség, hulladék gazdálkodás témával is, de ugye már említettem nektek, hogy én a Ligeti csomagolásmentes boltban elég gyakran, egyre gyakrabban szoktam vásárolni, és újabban
az a rendszer kezd körvonalazódni, kialakulni, hogy havonta vagy két havonta megyek el oda egy nagyobb bevásárlásra, de egyébként az sem jelent egy 10 000 forint feletti összegű bevásárlást, hanem 5 és 8 000 forint közöttit, na de ilyenkor havonta egyszer, vagy két havonta szoktam azt csinálni, hogy általában bevárom, hogy minél több ilyen száraz alapanyag fogjon ki, és akkor olyankor veszek többet belőle egyszerre. Nyilván attól függ, milyen alapanyagról van szó, de nem tudom, rizsből, tésztából, lencséből, és mindenféle ilyen gabonákból, ami ugye növényi étrendhez természetesen szükséges, azokból olyankor beszoktam vásárolni jóval többet. Hogyha valakiben az merülne fel, hogy ez a csomagolásmentes dolog drágább lenne, abszolút nem. Mostanában meg tudom nézni a számlán azt is, hogy mennyit, miből mennyit vettem, és így teljes mértékben össze tudom hasonlítani a bolti dolgokkal, és azt kell, hogy mondjam, hogy semmi eltérés nincs igazából, sőt, szerintem még van, hogy olcsóbbak is a dolgok, mert egyrészt magyar termelőktől származnak többnyire. Másrészt nem kell megfizetni a csomagolást, szóval nyilván olcsóbb tud lenni. De igazából ez is arra jó, hogy mindig van egy ilyen kis éléskamra a konyhába, amiből tudok gazdálkodni, és amiből, ha úgymond nagyon semmi nincs itthon, azt gondolnám, akkor is vannak itthon dolgok, és tudok főzni, és nem kell rendelni, kintenni, stb. Stb. Úgyhogy ezt úgy látom, hogy egy hatékony így az utóbbi hónapokban, és hát meglátom, de próbálom tartani ezt a következő hónapokban is. Aztán, ha már említettem így a növényi étrendet, hogyha esetleg nem tudjátok, készült egy külön videó arról, hogy most vegán vagyok, vagy nem vegán vagyok, vagy mi vagyok, minden esetre azt, hogyha érdekel, nézzétek meg. Ebben a videóban a lényeg csak az, hogy növényi étrend szerint táplálkozom, ami ugye azt jelenti, hogy nem fogyasztok semmilyen állati eredetű táplálékot. Itt most a legfontosabb igazából a hús, ami elképesztő igazából, hogy így veszed észre, amikor áttérsz erre az étrendre, hogy mennyivel olcsóbb ez, és milyen drága a hús, bármilyen húsról is legyen szó, de egyébként ez is egy olyan dolog, mivel már amikor felköltöztem, én soha nem vettem 2 éve egy darab húst se így magamnak. Minden esetre ez is nem csak környezetvédelmi szempontokból megfontolandó, de spórolás szempontjából is megfontolandó, hogy kicsit csökkentsük a húsfogyasztásunkat, vagy hogyha nem szeretjük ezeket az apró lépéseket, hanem egyből a radikálisba, a szélsőségesbe szeretnénk belecsapni, akkor hagyjuk el teljesen a húst. A következő kategória, amit ugye az előző videóban ki is emeltem, hogy szeretnék még tudatosabban és egyre inkább odafigyelni arra, hogy folyamatosan otthon főzzek, és ne egyek úgymond így menzel, meg így mindenféle ilyen kinti helyen, illetve ha eszek is nagyon-nagyon ritkán. Szóval az otthon főzés lenne igazából a következő kategóriánk, ami szerintem szintén vitathatatlan, hogy sokkal-sokkal jobban meg tudjuk fogni a pénzt, hogyha nem eszünk minden nap menzán, hanem egyszerűen megfőzzük, és azt esszük 2-3 napig, és hetente 2-3-szor kell csak ezt lejátszani, és igazából az, amit egy alkalommal körülbelül kiadunk egy ilyen menzán, nyilván attól függ, milyen kategóriájú étteremben étkezünk, de az körülbelül egy egész heti bevásárlás tud lenni, ami pár alkalom menza, úgyhogy szerintem ezt szintén nem kell nagyon tovább magyarázni, hogy mennyit lehet spórolni azzal, hogyha otthon főzöl, úgyhogy hajrá! A következő kategóriánk az, hogy készételt szinte soha nem szoktam vásárolni, mert persze lehetne azt is mondani, hogy oké, otthon főzök, de veszek mirelit pizzát, mirelit rántott húst, meg mirelit rántott sajtot, és akkor oké, otthon főzöm meg, de kvázi kész ételeket veszek meg, és azt főzöm meg otthon. Ilyet nagyon-nagyon ritkán, ilyeneket nem is tudom, hogy egyáltalán szoktam-e. Szilvás gombóc, ami úgymond készételnek számít, mert nem szoktam nekiállni itthon csinálni őket, bár sokkal finomabb a házi szilvás gombóc, azért azt meg kell, hogy mondjam, de mivel elég időgényes, ezért ezt fogyasztva szoktam venni, úgyhogy az ilyenekre gondolok, hogy ilyet is nagyon-nagyon ritkán szoktam vásárolni, mert hát azért nyilván még ez is olcsóbb jóval, mint az étteremben étkezés, de azért ez sem az a kifejezetten olcsó kategória, úgyhogy szerintem ezeket is érdemes úgy elhanyagolni. Következő kategória, ami kapcsolódhat a növényi táplálkozáshoz, ugye, hogy azért igen, olcsóbbak a gyümölcsök, zöldségek, de azért ezeken belül is nyilván vannak olyan fajták, amik elég drágák, és ilyen például a mangó, avokádó, gránátalma,
kókuszdió, nem tudom, most ezek jutottak eszembe, amiket én sem szoktam napi szinten vásárolni, elsősorban olyankor, amikor éppen leakciózzák az adott környékemben lévő boltban, vagy akkor, hogyha éppen most annyira kívánom az avokádót, hogy nem tudom megvárni, hogy akciós legyen, akkor természetesen veszek. Nem akciós is, de ez nagyon-nagyon ritkán fordul elő. Ezeket általában meg szoktam várni. Bár nyilván ez is kétségeket vethet fel, mert nem egyszer volt olyan, hogy megvettem az akciós mangót, és az egész rohadt volt. Nyilván azért volt leakciózva, azért akciózzák le, mert már nem olyan jó minőségű, szóval ilyenkor általában azonnal meg kell enni őket, úgyhogy azért ezzel is vigyázni kell, hogy nehogy ugye kidobandó étel keletkezzen azzal, hogy spórolsz, és közben mégsem spórolsz, de azért inkább akkor azt mondom, hogy az idény gyümölcsöket és zöldségeket részesítem előnyben, mert nyilván azok mindig olcsóbbak valamivel, télen a paradicsom rendkívül drága, stb. Úgyhogy teszek is be nektek a linkbe, hogy ti is kíváncsiak vagytok arra, hogy melyik hónapban milyen gyümölcsök, zöldségek számítanak idény gyümölcsnek, zöldségnek, akkor ezt meg tudjátok nézni. A következő pontunk a listák lennének, méghozzá a telefonomban. Szintén ez nálam egy új szokás, az utóbbi hetekben, hónapokban vezettem be, hogy létrehoztam a jegyzetek, Samsung jegyzetek alkalmazásba minden boltnak egy külön ilyen check, ilyen to-do listet, vagy ilyen pipálós listát, tehát csináltam ennyit a csomagolásmentesnek, nem tudom, Aldiba szoktam sokat vásárolni még, illetve nem is tudom, zöldséges, hogy mindig, hogyha eszembe jutnak dolgok az adott helyről, mert általában mindennek megvan a maga helye, ahonnan beszerzem, és akkor oda fel tudom szépen írni, és akkor ott gyűlnek, és nem az van, hogy mindig random megyek be boltokba, és egy-egy dolgot veszek, és közben becsúsznak random, egyéb más dolgok, impulzus vásárlás, hanem akkor itt tudatosan gyűlik a lista adott boltra, adott kategóriára, és amikor megyek, akkor megveszem, és csak azokat veszem meg, amikre szükségem van. Úgyhogy ez szintén egyébként egy lista, mindig ez egy alap ilyen tipp a spórolás terén, hogy listával menjünk vásárolni, de azért ebben is mindig van hova fejlődni, hogy nem csak egy listát írni, hanem kicsit jobban kategorizálni ezt is. Nekem ez most az utóbbi időben eléggé bevált. Utolsó előtti pontunkhoz érkezve, szintén kicsit kapcsolódik a listaíráshoz a menütervezés, ami szintén egy új szokás kezd lenni nálam, ugyanis még azért nem nevezhetném szokásnak, de igyekszem folyamatosan előre gondolkozni abban, hogy ne csak mondjuk a következő menüt tervezzem meg, amit holnap, mondjuk vasárnap főzök, hanem már a következőt is, és hogyha megyek boltba, akkor ne az legyen, hogy csak az egyik napira szerzek be dolgokat, hanem már úgy kettőre. Vagy van egy lista a receptjeimről, amit az elmúlt időben csináltam, és folyamatosan írom, hogy melyik nap mit főztem, és egy idő után ezeket így lehet rotálni, meg mindig lehet inspirálódni a saját listánkból is, és akkor nincs az esetek többségében, hogy nem tudjuk, hogy mit főzzünk. Ebben a menütervezésben azért még van mit fejlődnöm, azt érzem nekem is, de úgy érzem, hogy ez egy kezdet egy ilyen jó szokás lenni, és hasznos abban, hogy tudjak spórolni, és tényleg mindig tudatosan csak azokat a dolgokat vegyem meg, amiből főzni szeretnék, és ne kelljen kidobni semmit. És ha már kidobás, elérkeztünk az utolsó pontunkhoz, ami pedig az arra szeretne reflektálni, hogy nem dobok ki semmilyen ételt, illetve ha ki is dobok, csak nagyon-nagyon ritkán, illetve hogyha túl sokat főzök valamiből, általában a bolonyai szószból szokott ez előfordulni, akkor azt lefagyasztom, természetesen nem dobom ki, és olyankor, amikor éppen nem tudok főzni, vagy ilyesmi, akkor csak elő kell venni a fagyasztóból. Úgyhogy ez egy nagyon jó tipp. Ugyanúgy ez a pékáruknál egy nagyon kritikus pont, amiben így úgy érzem, már azért elég jó vagyok, de mindig egy teljesen kiszámíthatatlan dolog a pékáru. Én ezt így megfigyeltem, nálunk legalábbis. Ugye amikor sokat veszek, akkor nem fogy el. Amikor keveset veszek, akkor túl kevés, és kellene még. Azért ezt így érdemes inkább kevesebbet venni ezekből a gyorsabban romlandó dolgokból. Úgyhogy ezzel lenne teljes ez a 10-es lista. És egyébként, ahogy most így mondtam a dolgokat, még folyamatosan jutottak eszembe apróbb dolgok, úgyhogy lehet, hogy még a későbbiekben tud ennek a videónak egy második része is lenni, hogyha én is még fejlődök jobban ebben. Illetve ti is tényleg nyugodtan írjátok meg a ti jól bevált trükkjeiteket ilyen téren, mert
Hát tényleg, szerintem ezzel egyetértünk, hogy ez az a kategória, amire nagyon sok pénz elmegy, de közben egyébként mégis valamilyen szempontból ez egy fix költség, tehát hogyha képzeletbeli Excelünket nézzük, akkor ott van az állandó kiadások között a kajapénz, de azért ez az, amin a lehető legjobban tudunk módosítani. Mert ott van az bérleti díj, ami annyi, amennyi, ott van a telefonszámla, ott van a, nem tudom, lakástakarék, pénztárbefizetés, vagy akármi, ezek fix költségek, amiken tényleg fixek, és nem tudunk rajtuk egy csöppet se változtatni. Na de azért ezen egy kicsit mindig tudunk csökkenteni jobb esetben, úgyhogy hát ez lett volna a célom ezzel a videóval, hogy kicsit segítsek nektek ebben. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ma is ebben a videóban. Remélem tetszett nektek. Hogyha nem szeretnétek a többi videóról lemaradni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjatok be a kis csengőt, illetve ha még szeretnétek még több videót ebben a témakörben, nyomjatok egy lájkot erre a videóra. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, legyen csodaszép napotok. Sziasztok!